Almás Éva, a Nemzet Színésze Kossuth és Jászai Díjas kezét csókolom. Jó estét. Olyan ritkán látjuk. Miért? Miért látjuk olyan ritkán? Hol? Mindenhol. Van ebben tudatosság? Van, szerintem van. Miért húzódik vissza? Én egy introvertált személyiség vagyok, és ezért választottam ezt a színészetet, mert ott extrovertált. Más bőrébe bújva könnyebb volt? Sokkal. Sokkal könnyebb. Ez milyen furcsa. Egyébként ez annyiból érdekes, ugye Sota Irénről is fogunk itt beszélgetni ebben pár percben, mert hogy ő is azt mondta egy pont után, hogy őt nem érdekli már a szereplés. Tehát, hogy ő nem keresi. Aztán mondjuk, hogy vissza is vonult a színpadtól, az egy másik történet, de egy idő után azt mondta, hogy nem kell. Én azt nem mondanám, hogy engem nem érdekel. Olyan szerepet ajánlanak föl, ami érdekel, és amivel még én tudok valamit mondani az embereknek, akkor nagyon szívesen, természetesen. Azt mondtam, hogy azzal a díjjal, ami a beszélgetésünk apropója, így legalább be tudtam hívni, mert nem biztos, hogy elindult volna. Ezzel a díjjal valamiféle hidat épít a régi nagy klasszikus művészek és a maiak között. Igen. És a múltkor keseregtem éppen valakinek arról, hogyha nemzeti alaptanterről beszélünk állandóan, hogy miért nem tanítják a págereket, a mensárosokat, a Sulyok Máriákat, és ezt végtelen hosszan lehet sorolni, hiszen ők is a nemzet büszkeségei, igen, és hát a nemzeti tudásunk részei, meg a nemzeti kultúrák részei. Azt mondjuk folyton, és ez már olyan közhely, hogy az értékeket meg kell őrizni. És én ezt nem közhelynek fogom fel. Én úgy gondolom, hogy valóban meg kell őrizni az értékeket, és még egy, hogy alapok nélkül nem lehet. Nem lehet semmiféle se pályát, se szakmát, se elkezdeni, se folytatni. És amikor megkaptam a Nemzet Színésze címet, én elhatároztam, hogy egy alapítványt fogok létrehozni, hogy Sota Irén ez a fantasztikus energiával rendelkező energiabomba neve, és az egész személyisége és színészete ne tűnjön el. Mondjuk szerintem nem is tűnik el, én remélem, hogy nem tűnik el, de ez nagyon fontos volt nekem. Van a film, de mégis az fájó, hogy ennyire jelen idejű a színjátszás, hogy nagyon nehéz megidézni a régiek valódi tudását, főleg úgy, hogy az adott jelenkor azt a helyén értékelje, mert megváltoznak a gesztusok, megváltozik a hanghordozás, a színészképzés, rengeteg minden. Az adott pillanatot nagyon nehéz visszaidézni. Nekem nem fájó, de van, akinek fájó. Ez egyéniség kérdése, vagy egyén kérdés engem. Én úgy gondolom, hogy ez a pillanat, igen. De tényleg nagyon fontos, hogy ne csak a pillanat legyen, hogy az utódok lássák a Sulyok Máriát, egy Márkus Lászlót, a Gábor Miklóst játszani, akikkel együtt léphettem föl, Sota Irént, és tudni, hogy ők kik voltak, sajnos, hogy már. Voltak. Mit tudott Sota, amitől ő különleges volt? Volt egy személyisége nyilvánvaló, aki látta a színpadon, ezt ilyen módon sem felejti, de hát azért ennél több volt? Hát ő egy tűzijáték volt az idén. Tűzijáték volt. Minden tudott, nem csak életről, hanem a színház, nem csak a színházról, hanem az életről is. És én nagyon sokat köszönhetek neki. Köszönhetem, hogy a barátságába fogadott, és elmondott egy pár olyan mondatot nekem a színpadon is, hogy te, Éva, vedd le már a fedőt magadról. És az azt jelenti, hogy a színpadon ne takarjak. És én ugyanúgy játszottam, mint az Irén ott ülne végig és nézni, hogy levette be a fedőt. Néha sikerült levetnem a fedőt, néha nem. De az életben is azt mondta, vedd le a fedőt magadról. Én nem tudok, hogy mondjam, már mint mondottam, hogy én egy introvertált személyiség vagyok. Én nagyon nehezen
kérek, nagyon nehezen köszönök meg, és nagyon nehezen, és nagyon sokszor megsértődöm. És ezáltal, az alapítvány által én az Irinnek még azt is köszönöm, hogy odaátról engem megtanított kérni, megtanított arra, hogy ne sértődjek meg, és megtanított megköszönni. Megköszöni azt, hogy a Nemzeti Erőforrások Minisztériuma támogatja az alapítványt, hogy a Magyar Művészeti Akadémia segítségére van az alapítványnak, hogy a Szirtes Tamáshoz, amikor felmentem, és azt mondtam, hogy a Madách Színház igazgatójához, hogy Tamás, én nagyon szeretném, ha egy gála keretében adnák át ezt a Psota díjat. És a Szirtes Tamás iszonyatos szeretettel, energiával tenkifogott ennek a gálának a megszervezéséhez, és az egész Madách Színház. És nem utolsó sorban köszönöm a kollégáimnak, akik fellépnek, akik első szóra azt, hogy persze, hogy nem. És van olyan, aki megkérte az Anyaszínházát, hogy akkor nekem, mert vidéken játszik, hogy akkor ne kell játszani. Van olyan, aki előadás után jön oda, hogy az Irén előtt tisztelegjen. Azt tudja, hogy ez kettejüknek szól, ez nem csak Psota Irénnek szól. De ez csak Psota Irénnek, ez nekem semmi közök. Gondolja az, ezt. Az Irénnel miatt, és még egyet hadd mondjak erről, hogy az Irén egyszer azt nyilatkozta, hogy neki a társa, most már a magány, nem szó szerint ezt, de valahogy ez volt az értelme. És én március 24-én este 9 órakor szeretném, ha az Irénnek most egyszer nem lenne igaza. Ez nem igaz. Én azt szeretném, hogyha itt zsúfolt ház lenne, és a kollégákkal és a közönséggel együtt azt a szeretetet, azt így fölküldenünk az Irénnek, és csak azt megérezni. Az így lesz, az így legyen. Ki kaphatja a díjat? A díjat, most puskázok, mert szó szerint szeretnék idézni. Elnézést, csak picit elment a hangom, mert valami készül itt bent. Hát csak nem. De nem Dániában, hanem az én légcsövemben. A díjat egy olyan színésznő kapja, akinek szakmai teljesítménye, sokszínűsége, művészi és emberi tisztessége méltó Psota Irén örökségéhez. De hozzátenném, itt az én dolgom befejeződött, mert ezt a kuratórium fogja megszavazni. És a színházak, azt jól tudom, a színházak javaslata alapján? Így van, egy bizonyos ideig kellett a színházaknak javaslatot tenni, és a kuratórium fogja eldönteni, hogy kikapja ezt a díjat, ehhez nekem semmi közöm. És ezt nem azért mondom így, hogy semmi közöm, megint az Irént kell idéznem, aki csinált egy Vámos László alapítványt a nagyszerű rendező emlékére. És egyszer mondom neki, te Irén, miért ez az illető kapta? Hát a Laci forog a sírjába, azt mondta, figyelj, Éva, ebbe nem szabad beleszólni. És én igazadok neki, és nekem eszemágában sincs, nem hogy beleszólni. Ez az én, hát most lehet, hogy nagy szavakat használok, bocsánat érte, a küldetésem vagy a mániám ezzel, hogy az Irén... Vagy a szeretete. Hát igen, de ez természetes. Márciustól 2017 márciusától van Psota Irén díj Malmás Évának köszönhetően, aki az alapítója ennek a díjnak. Köszönöm, hogy beszélt róla. Én nagyon köszönöm. Psota Irénről, és örülök, hogy találkoztunk. Köszönöm szépen.